csak az eső. Zúgok. Tatabányán, a múzeumban a 97-től elindult szobrászszimpózium, szoborpark, és úgy gondoltam, hogy a városnak egyfajta modern művészeti hanyatlása kellős közepén, ugyanis a tudómozik lebontják, és itt van, és itt van. Tehát adunk egy utolsó esélyt, ami nem áll másból, mint ennek a Tukkosút utca 39-es háznak a felújításával létrehozunk egy művészeti menedékhelyet. Az azt jelenti, hogy a ház, a hosszú ház, és nem a Báhigai Betegszamár galéria kis háza, ami itt van, és őben a galéria működik elméletileg. Az a ház két részre lesz osztva, külföldi művészek és helyi művészek. Pontosabban helyi művészeknek, hogy tudjanak hol dolgozni. Aki még kezdő, fiatal és nincs helye, ott a hátsó 3 szobában választ egy szobát, és megkuckózza magát, és megpróbálja kibontakoztatni az elképzeléseit. Az első rész, ami sokkal inkább egy lakás, ott pedig a külföldi művészek laknak majd, mondjuk 1-2 hónapig. A hátsó 3-ban a helyi művészek ugye hazamennek, nincs szükségük mondjuk zuhanyra, bár építek itt egy kis fürdőszobát a helyi művészeknek is, és az ő mozgásuk sokkal szabadabb. A külföldi művészeknek a mozgása azonban kötött, mert egyesek segítség kell nekik, hogy eltájékozódjanak, és itteni környezettel egyáltalán elboldogoljanak, nyelvi problémák, és így tovább, és így tovább. És az ő mozgásuk, az alkotás az nem itt is történik, de részben hozzák a műveket külföldről, és ugye a Tatabányai Múzeummal kötött egyesség kapcsán a Tatabányai Múzeumban állítanak ki a külföldi művészek. A helyi művészek meg itt kapnak lehetőséget a Báhigai Betegszamár galériában. Na most ezek alapján a vendégművész, látogatóművész vagy vendégművész tovább megy majd Budapestre. Tehát az első hónapot itt tölti, itt állít ki, itt ismerkedik ezzel a környezettel, de tovább megy Budapestre, mert sajnos az ország Budapest központú, akármi is próbálkoztak más irányba terelni a dolgokat, és ott pedig az Atelier Pro Art nevű, szintén magánkezdeményezésű, gyönyörűen kialakított stúdióházban lakik, és ott is állít ki. Ez a Horánszky utcában van. Hát azért mondom, hogy ez egy menedékház lesz a művészeknek. Ha ugye a múzeum területén elcsúszik a jövő, itt lehet csinálni, a kertben lehet hegeszteni, itt lehet dolgozni, legfeljebb a kert lesz tele szobrokkal. Most arra gondolsz, hogy mindig ugye vannak ilyen pletyka szintű hangok, és ez úgy néz ki, hogy azért ne költsük a város pénzét modern művészetre, mert ez az én hobbi. Tehát amikor én elmentem Szentendrére 82-ben, innen a Báhigai Betegszamár galériában levittem a műveimet, és ez egy autósporttá vált, akkor azt a vádat kaptam, hogy én elmenekültem, és ez egy ugye negatív vélemény, mert azok a hősök, akik itt maradtak. Na jó, ezt azért megjegyeztem. Visszajöttem, ugye ott van a gyűjtemény 96-tól, 97-től a szimpózium, ami most már elég jó nagy létszámú szobor együttes, és akkor azt mondom, hogy itt lesz az ingyen stúdió lehetőség. Valaki majd kitüteti a villanyt, valaki majd felügyeli, ezt még majd úgymond
a hardware beruházásokra a szoftvert kell kialakítani, ez hogy fog működni, de ingyen itt lesz egy stúdió lehetőség. Én nem kérek a Google-ra. Tehát ezt az utolsó gesztust még meg.